Sziasztok, én Doki vagyok, és itt van velem Filip és Leroy barátom. Tiszteletem. Sziasztok! Ahogy látjátok, vovozni készültünk, és nem is húzzuk tovább az időt, ez egy teljesen új csatorna, ahogy látjátok, és kezdjük is neki a karakterkezdésnek. Te mire gondoltál, Leroy? Most azon Jenkins? gondolkozok igazából, hogy most elkezdem itt egy barfot, meg kéne csinálni egy ilyen uldumos alakú, ilyen szürke bőrszínnel. Szürke bőrszín, nem miért mond szürke? Hát mert uldumba is ilyen. Már szürke ezüstös, bőr. szürkés. Ja. A valkűrökre gondolsz, vagy valami hasonló, nem valkűrök, mindegy. Filip, Nem tudok mit hozzászólni. te mit kezdesz? Ugyanúgy Dwarfot. dwarfot? Jó, Természetesen. akkor legyen. Igazából az jó lenne a dwarf, mert Iron Forge közelben van, és igazából minden Eszvéhez, ott van. igen. Ja. Jó, akkor legyen nekem is egy dwarf. Mondjuk én nem a barnul bőrszínnel, de jó van ez így. Legyen, igen. Nigger dwarf. Sámán, mert én mindig is heal voltam, nem szeretek healelni. 7 évben bobozok, és ez a 7 év alatt szerintem egy ilyen 6 évet durván csak healerkedtem, és inkább Elég sámán. szép idő azért. Mondjuk Mondjuk én is már kinézett. azért benne vagyok az évbe, mert talán ez lesz a 10 vagy 11. évem WoW-ba. Nem vagy kocka A. Jó, hát voltak kihagyásaim, mint szerintem mindenkinek. Nekem is voltak, igen. 7 év alatt nem is egyszer. Hát igen, most is igazából eddig nem, úgy mostában nem sokat tudtam WoW-ozni, meg igazából nem is volt kedvem. Csak hogy most felhoztuk, aztán Igen, ez egy ilyen légből kapott dolog volt, hogy rájöttünk, hogy mindannyian szeretünk vovozni, aztán miért ne osztanánk ezt meg veletek akár, hogy ahogy vovozunk. Későbbiekben azt sem zárjuk ki, hogy live-ok, meg stb. Sőt, többi valószínű, hogy lesznek. Úgyhogy hát persze, esetleg az veletek felmegyünk is. hamarabb. 85-re live-olunk. Mondjuk Jó. a régi LK-s raideket hiányolom, de Fú, igen, LK, BC. Igen, azok szebbek voltak, mint a mostani kata. igen, azt azért el kell ismerni. Nem Jó, vagyunk már kíváncsiak. számunkra. Leroy. De fehér vagy. Filip, te jössz közbe? Persze, csatlakozok már. De gyönyörű táncod van. Hihetetlen. Első küldő. Jaj, várjunk. Várjuk, mert Várjuk meg Filip. Igen, Filipet még is. állítgatom az addonaimat. Én is ezt csinálom, beállítom a sima tauris addonokra. Jó, bent vagyok. Sőt, azt hiszem veszek egy picit le a hangból, mert így hallom. Jó, nem veszünk le. Jó van, ez így majd elmegyünk, nem hallatszik ez a... Jó, Na. akkor az első küldetés fel is van véve, az azt jelenti, hogy Rokchev Invader 5. Hol is vannak azok most helyileg? Itt vannak előttünk. Ja, jó, oké, nem Jaj, szóltam. még felveszek barátnak. Ja, tényleg. Igen. És Hát tényleg. Filipet is. Hol van Filip? Ja, itt áll a szemétdom tetején. Jó. Ja. Groupban, partiban nem akarjuk egymással kívülni, vagy az... Nem tudom, Igazából szerintem jó, lehet, hamarabb fel. mert- De Mondjuk, nem, hát ja. itt úgyis hamarabb felmegyünk. Jó, hát aki... Akkor hívjam össze én. Filip már Pedig addon tunkolja támad. őket. Jó, már 3. Jó, akkor... Még action bart állítok. Ó, 2-es.
Leroy, ne lapkolj. Mondom, hogy még állítgatom. Állítgat? Az elmisszeli. Kettesen. Nem ciki. A Bani közben itt szögdösik mellettem. Kész is. Ja, mindenkinek szerintem. Leroynak is úgy, hogy nem csinált semmit. Ilyen ez a filmes szakma. De nem utoltam ki én őket, az nem, mondjuk nem is van. Nem, itt nem kell Azt a utolni. kurva, mekkora nyúl. Mi fele én? Ezt vágjuk Akkor már le. most figyelsz. Szia. Ja, igen, ez a Stoneform. Vagyok Ja. otthon a dwarfba. De miért ölöm őket amúgy még? Na, Akkor gyertek, már megvan. adjátok le. Kaptam egy tatyót. Zöld tatyót, 3 betű zöld. Most mit kell ölni? Nem, majd quest itemed, ezeket a zöld valfok. Ja, ezek a gónokat. Nem undorító nevük is van már. Én nem kaptam olyan quest systemet, az úgy rossz. A Én Begin-ben se van. kaptam. Te felvettél questet? Vagy most Felvettem, de nincs mi? nálam. Ja, én se vettem fel, csak megyek. Az jó, én már felvettem. Fail, nem baj. Gyorsak vagyunk, mert kicsik vagyunk. De 2 küldi volt. Aha, már bed. Akkor nem ezek kellenek. Várjál már nekem. De hogy te mage vagy, miért láttalak én téged papnak? Hogy ezeket kell megbuzerálni? Aha. Ilyenkor ti is megkapjátok? Azt hiszem igen. Ja, megkaptam egyet. De én valamit nagyon rosszul csinálok. Ja, csak amelyik fekszik, amelyik ül, vágom. Nem fejlődtem még dwarf fején. Én is nagyon ritkán. Kész. Itt kell most ilyen gónokat megölni, ezt felvettétek? Azt igen. Akkor... Nagyon gyengusz vagy, Filip. Mekkora nagy dögök van. Ja, Egy nem vagyok troll. gyengusz, csak... Mehetünk. Ez is kész. Ó, easy. A dwarfnak mi a speciális képessége? A Stoneform. Kőforma. Hol lehet kidobtam? Gratulálok. Hát igen. Nem kell, azt dobjuk ki. Hát persze. Nekem kell. Jó néz ki úgy. Jó. Na, Akkor kérdőjén, gondolom. ott kell beszélnünk fent. Ja. Hogy szedi? Jöttök? Aha. Dumi. Tréning. Micsoda hangulatos kis hely. Ja. Tűz. Nem számít a felgyúlnak. Jó van. Somebody likes me. Ja. Már megírta feljönni. Somebody likes me. Jó. Akkor kövi. Ja, gondolom ilyen kisebb mini... Ja, még van egy kérdés. Mini bossokat kell, ahogy látom. Én kaptam egy csomó képességet. Nem azt írja Slane, hanem... Jó. És milyen... Miért jöttem ide? Ja, fent van az enyém valószínűleg. De bár nem azért, de a zöld questeket ki nem dobjuk ki. Mert már alig a XP-t. Mondjuk inkább a sárgát kéne csinálni, ja. Azért Csak mondom. meg kell csinálni a primát. Megcsináljuk, amit a trénertől kaptunk. Ja, Azt megcsináljuk, de a többit szerintem igen, mert felesleges Ki lehetne dobni. időtöltés, hogyha azt megint csináljuk, amit... feleslegesen megölni ötöt. Már 6-osak vagyunk, észre se vettem, én hozzá vagyok szokva a Tauris XP rendszerhez. Adja. Evente Mit kell nektek ötöt megölni? Nekem nincs olyan questom, hogy ötöt valamimet kell megölni. Nekem sincs. Na várj, mert a zöldeket ki Mindegy. is dobom. Mondjuk hány? 3 küldim van abból, nem tudom, hogy melyiket dobjam ki.
Nekem 2 van. Én mindent kidobtam, kivéve azt, amit a Clustainertől felvettem. Ja, igen, a sámán jó, akkor azt abandon. És Így. abandon. És akkor már csak a sámán azt maradt. Jó. És akkor kell a Primal Strike-ot? Aha. Ja, hogy ezt ott nem, oké. Annyira elszoktam tőle, hogy már Kész. nekem is. Csak le kell még csapjam, mert ha nem így kombatolni fog nekem az zavar. Jó. Már egy balfaszkodok, nem tudok átmenni. Író, hogy te kombod? Ja, nem ütötted le, azért kombotolsz. Nem, várjál. Na, 7-es. Jó. Van, ne rögjél, baszki, mindenhol beragadok. Van Healing Wave. Azt itt rög. Healing Wave. Ja, hogy ki kell tanulni, jó. Van. És ne vagyok már tájolva, akkor visszamegyek. Azt tudok healölni. Na, beproccoltam. Ja, hogy már te már... Aha. Fire Mage. Jó, már eltűnt innen. Az Zárkán misszió. Csak most lettél kész. Aha, mert vissza kellett futnom. Amúgy menjünk fel szerintem Iron Forge-ba, nem? Az lesz, csak spelljémet egy picit átrakosgatom, mert így zavaró. Igen, de szépen leülök, azt várok. Azt beül kajálni. Nem kajálok. Gratulálok. Na, Hát ez Iron Ja, Forge, ja. jó. Mail. Hol van mi? Most Ja, találom. de az a sima Taur is. Amúgy Hát jó. el sem mondtuk, hogy hívják, hogy játszunk Taurin, nem eredetin. Jó, hát Itt valahogy észrevették szerintem, hogy Hát, egy mobot megöltünk, igen. aztán... Jó, nem kell. Vagy csak egyszerűen cheaterünk, mi? Igen. Jó, de szokott lenni Tauri, olyan kedves, hogy kapunk. Leüli a... Úristen. De nagyon nagy állat vagy. Leülte a banit. Most szóljál be. Futok. Várjál? Itt nem lehet. Valaki kombatban van. Senki nincs kombolon, Én. én is. De nem De mutatja Filip. nekem. Majd most nem leszek, most már nem vagyok abba. Ja, mert összeverekedett a... Hívják a Nyullal. nyulla. Itt rög. De ezek, jó, ezek nem nagyon kígyók, ezek meg semmi. Jó, üljön már, az tovább megy, azt szarom le. nem, hát... Hol a tankunk? Megtámadtak. Nem kis... Rosszak vagytok, nekem nem hagytok semmit. Oké, neked. Úgy van, gratulálok, be kellett húzzam őket. Nem éltem anélkül. Jó. Nem is lootolgatok, nekem az nekem kajálni kéne most. Majd megyünk Iron Forge közepére, ahol 100 ember van, azt kéregetünk. Az persze. Hát ez- valami Már kéregetni akar, bazd meg. Hallod ki? A cigány bor. Lerajt kitesszük az út szélére. jó pénzért. Az meg ki is áll.
Ki is nézem belőle, baszki. Kiáll oda félpucéron a Iron Forge mellé. 2 gold per óra, azt annyi. Mi? Aha. Na miért? Van olyan- Miért van harisnyában? olyan, Miért? aki- van olyan- Szoknyába is van, hát még jó az. Van olyan ember, Diszt. aki direkt azért csinált csaj karaktert. Persze. Adsz gót. Adsz gót. Most hátulról nézve meg tiszta, kinézném, hogy nő belőle. Hát nézve, mekkora cofja van. Jó, a seggé is jó, mi? Megyünk már valamit. De jó, megvan itt. Jó, nem baromkodok. És besétálunk, Iron Forge-ig. Ja. Nem muszáj. Megtámadott valami. Tank. Szarja lefut. A tank forduljon vissza. Már mindegy, már megöltem, nem most kéne visszafordulni, baszki van. Ti szöcskék vagytok, hogy ennyire ugráltok? Amúgy tudjátok, hogy nem Megszokás, ilyen vós. Megszokás, de olvastam múltkor, hogy azok az igazi vósok, akik Stormwind közepén is ugrálva közlekednek. Az már elmebetegség szerintem, nem igazi vósság. AFK-ol azt szögdösik. Oké. Jó, Videó hát- nagy része sétálás lesz, gyerekek. Hát jó, de az elején mindig csak sétálunk. Persze. Jó, mondjuk, ha humán kezd el, akkor ott van egy köpésre. Na, mondjuk ott is kell sétálni bőven. Hát, Küldetéseknél, bányában, meg stb. ez az. Leroy Nyolcas. Reach level 8. Én már rég 8-as vagyok. Te hogy Jó, lettél de te 8-as? Én cheater. még 7-es vagyok. Nem mondjuk nekem is egy kicsikén. Az cheater. Nem én akkoltam be az elején. Ja, most lettem 8-as. Lightning Vegyék Shield. is fel. Ez csak most adja be. Vegyük fel a questeket? Hát nem Szerintem tudom nem. hányan sok vagyunk, 8-asok. Ez a terület ugye 1-től 10-ig. Nem tudom merre kell menni innen. Ja, a Lokmodán. Szerintem igen, mert amúgy Á, nézem vegyük az még XP-t. azért fel. Ja. Szóval jó Ha a zöld, XP-t ad. akkor kidobjuk. A sárga, de mondjuk nekem piros, úgyhogy jó. Vagy nem, csak nekem piros, mert nekem a addalom van, jó? Nézzétek, mennyi XP-t ad. Így gyűjtöttem a tojásokat, amikor volt a húsvéti event. Jó, megvan nekem. Most itt eszembe. Meg oda bentre is be kell menni. Ja, csak beszélni kell, jó? Walking Simulator videóját láthatjátok. WoW-ba. Jó, Logóim. még profot is húzni kell. Azt nem. Azt én most nem fogok húzni. Azt én Úgy sem. szoktam Én sem csinálni. folyamatosan. Főzést azért felhúzhatni. Az Azt az fog szar. főzni. Mint a csávó. De mi vagyok én? Rázi sárkány. Hol van a... Hol Itt a sáma, itt van a Lightning Shield, ez kellett nekem. Azt mire tegyem? R. Nekem itt beszélni kéne valakivel. Itt lemész itt lentre. Gondolom lent, de itt eltévedek mindig, amikor idejövök. Itt, hova? Itt. Ja, eddig jó helyszínűek. Nem, mert az csak itt van amúgy, de az nem Itt jó. fekszik egy nő. Mi ez Jó, férfi? ezzel se tudok Ez egy nő. Újra figyelj. Filip. Gondoltam, hogy meghágja. Ki van éhezve. Hát ez a nagy darab testemmel, az biztos. Jaj, nekem is kell beszélni. Nincsen söröm, hagyja. Én tudod, egy csomó sörös hordod, de még sört kért tőled. Jó. Pervenk. Aj, nem áll. Nagyon kiégető. Most látom csak. Jó, nem. Én ezt nem bírom. Én vagyok Thor. A villám vannak körülöttem. Gömbvillám. Ez a gyerek. Hát én behalok Hát de nem, a gömbvillám van, figyelj.
Jó, Közben még, hát, még 9-es. minden sámánul az van. Hogy lettetek 9-esek? Az van, hogy van 3 zöld questem. Mindet egyesével dobom ki. Én nem dobom ki, mert nem tudom, hogy melyik a zöld. Ja, de. És egy van, ami sárga, a Right to Iron Forge, Azt nem? mondja, le lehet adni. Nekem az összes sárga. De neked melyik van, amelyik sárga? Right to Iron. Iron Forge. Jó, akkor nekem is az. Mondjuk nem vagyok színbak, csak azért biztos. Halló, nem tudnám berepülni Iron Forge-ba? Inkább Stormwindbe már. Majd utána. Azt ott Goldshire-be kéne kezdeni, szerintem jobb lenne, de mindegy, ti tudjátok. Én is ott Goldshire-be? tudok fejlődni. Menjünk oda. Menjünk oda. Várjál már. Eltévesztettem. Jó, hogy már repülök. Hova Jó. mész? Nekem Megyél. nincs pénzem. Nincs pénzed? Te mit csináltál eddig? Te melyiken te? Bazd meg, nincs pénzem. Adjál már neki kölcsön, nem tud csak gyalog bejönni. Hova Szerintem menjünk? Most Stormwind. Nem tudok adni ne, pénzt, azt várj, két Beszarok ezeket. 2013-asról. hogy kell pénzt adni? Várjál. Ne! Gyere már, Trade, már hogy réged. kell pénzt adni. Gyere már ide. Miért van pénzed? Bőven. Bőven? Hú, de gazdag állat vagy, 5 ezüst. Nagyon kemény. Bózsúj. De hova kell menni? Hova kell repülni? Stormwind. Nincs pénzem elmenni. Hova mész? Stormwind? Igen. De miért? Hát ott fejlődünk, nem azt mondták? Ember úgy volt, hogy Iron Forge-ba megyünk. Hát beszarok Goldshire-be rajtatok. megyünk. Hát de Goldshire az ott van Stormwind mellett. Ne basszatok fel most. Oda megyünk, na. Hát... Hát... Ja, adjuk. Én már Jó, megyek. várjál. Nekem relogolnom kell. Relogolni még kell. Az gone offline. Bugos az inventory. Most az inventory. De úgy volt, hogy Iron Forge-ba megyünk. Nem. Mi ez? Nem megyek én semmi, de megyek úgy. De több Angry XP. Freeze az 14-es amúgy az a gold. Nem baj, de hát plusz XP. Én nem utasítottam. Gratulálok. Na, Most gyorsabban fogok fejlődni, mint ti. Akkor ki is lépek. De most még innen még elrepül. Hát de legalább Jó, akkor videóban beszélgetünk. felgyorsítod. Megállítja addig egy picit. Meg lehet? Persze. De nem vagyok messze, itt vagyok már csak Hát de én most hogy jöttem be Iron Forge-ba. 2 hektárra tőle. Itt egy csomó vendor, miért nem ide jöttünk? Mert azt mondtátok, hogy nem tudom, Én azt hogy ki mondtam, mondta. Én mondtam Goldshire, na én Hát de vettem Goldshire be. Stormwind mellett van. Hát igen. De nem én azt mondtam, hogy 1-től 20-ig lehetünk itt, és utána átmegyünk Duskwoodba. Mindegy, Stormwindba megyünk. És már ez a cél, az kész. És nem mondhatom a sasnak, hogy fordulj vissza, Jó, bazd meg. akkor megyünk. Hova megyünk? Stormwind. De nem, utána. Westfall. Igen. Jó. Nem akarok itt rajolni, de az elmutatok egy DPS-t. Nem akar. De kemény. Azt figyeljed, 309. Nem szarózom. Hát azért csak Fire Mage. Amúgy körülbelül mióta mehet a videó? Őszintén? Fogalmam sincs. Hát, kb. Most lesz fél óra. Lassan. Lehet, hogy megy órája megy, de nem baj. Nem hiszem, hogy megy egy Hogy óráig. benne egy óra? 4-kor kezdtük. Hát akkor. Jó, itt is vagyok. Én nem. Van pénzem, hogy vegyek zsákokat, vagy? Nincs, csóró vagyok.
csomagot. Ja, mondjuk ez... Mondjuk, hülyén hangzott. Veszek egy tabardot, Stormwind tabardot. Olyan Akkora nagy... gusztustalan új Ó, tabard. miért gusztustalan? Tök jó. Csak nem látszik rajtam, vagy... Mi? Nem látszik, na hagyjuk is. Van itt egy hordás, esmély úgyhogy előtt én valahol megváltok majd? befutok, besunnyogok. Mi? Esmély előtt megváltok? Megvárlak a központban, a főtéren. Hú, Itt vagyunk Viharvárodon. Hagyjál az a szarra. és Heroes Call Westfall, nem Decline. Viharvárad. Viharvárad. Idiótaságám. De hogy lehet? Stormwind Viharvárad. Itt van a Filip. Vedd fel te is a hirdető tábláról. Leülök a bácsi mellé. A dög. Mindenhol csak ül. Itt van egy gyerek. Erőszakoljuk meg. Akkora vagyok, mint ő. Jó, de ciki, milyen kis elindul. How are you? Gömbvillám. Megjöttem, srácok. Azt kellett volna nevednek izélni, gömbvillám. Hol jöttél meg, mert nem Ja, Úgy tök jó, hogy te 7 vagy 10 éve vovoztak, én körülbelül 1 hónapja. Vagy 1 hónapot vovoztam. nem baj, belejössz. Öljük már meg azt a hordást. Hol? Ja, emlék, Tök izé. kemények vagyunk. Valószínű. Van. Targetol is. Na jó, én megyek, te bazd meg. Ott aztán majd ha megölt téged. Ennyi már fél tőlem. Azért. Aha. Jó, hát hagyjuk, adnék én repülni. megyek inkább, mert megrektél a végén. Menőznek itt a... És targetol is. Meg fogtok halni. Itt futok. Ja, kitargetoltak. Mondom, félek tőlem. A szoknyától. Meg a gömbvillámomtól. Tudták, hogy Uldumból jöttem. Igen. Kemény csávók vagyunk. Úgy csak beleesték iskorodba, a Kátszín. festékes vödörbe. Volt egy pici lag, ahogy bejöttünk. Igen. De rá ne ragd rám azt a buziságot. Killag, hogy kijött egy duelre. Fogad be. Kapuajtót rám rakni. Hallod, fogad el. Így jobb. Tiszta menő vagy. Na, Na menjünk már, nem harcolunk, gyertek. de fogad már el. Elpicsázom én akkor, Legalább várjál. hadd lássam. Miről beszélsz? Esélyed sincs. Ezek hülyék. Jó, erígy már innen. Ez kemény. Jó, beírtam, hogy feladom. Aha, igen. Most már hív le is fel. Elég az neked. A tüzes De mi a lószor ez? Tüzes sas, menjünk. Én majd nekem is kell. Úgy szerintem Az még állj. ezéből van, Firelance-ből. Kéne nézni, hol tart a csideó. Most van kb. Fél órája. Megtámadott valami kurva, üssétek már le. Hol a tank? Mindig hátul, Ki a ahogy tank? szokás szerint. Hát ki a tank? Mi a mage? Nem tudom, a priest. Ne kezdjétek.
De belőttem. megöltem, pont nem láttátok. Hogy kifeküdt, figyeld. Most akartam Ó. mondani, rányomtam előbb egy Firebolt. Vagy Thinkbolt. Tank hátul. Nem baj, hogy megy a mage elő. Hol van a tank? A tank mage. Nem látok a tankot hátul. Ezt is megöltem, csak már régebb. Én Meg azt is ott. Hát ahogy itt vegyük fel, mert Ja, tényleg. De, mondjuk, Ráfingottam. de mondjuk ezt igen. Ó, nem megyek a bányába, azt nem veszem fel. azt majd kitöröljük. De fel kéne menni a bányásat. Hát most ott van 3 küldi, az már kapásból jó szint. Jó szín. Jó szint. Jó szint, az nem. Rémi 2 times. Szögy. Ja, itt van is egy... Jó. De elfelejtettem, nem voltam már 3 hónapja. Kb. Hazudik. Pedig inkább... Hát jó, tegnap, nem, ma elmentünk egy És addig mit csináltál? EOE-be. Addig MTA-ztunk. Addig? Addig semmit. Az jó. Csak néztem ki a fejemből. Nézted a falat? Vágjuk már le ezeket. Kell a combja, baszki, meg a mellehússa. Azt is. Jó, nekem vissza kéne menni eső, jó, de nem megyek. Nem megyünk most vissza, most megyünk oda a Goldustér. Bányába. Van Várj, nálam nekem itt még van egy balta, vagy mi kérdőjelem. ez? Mace. De még itt nyomogattam az F11-et. Nem csodálkozok, mondjuk. Leroy, te hol maradtál? Ja, én nem megyek bányába, hát 10-es vagyok. Ja, és akkor én hogy nem vagyok? Ja, már én lecsapok valami Én pókat. még csak most lettem 9-es. Tudod, a több év tapasztalat. Igen. Valószínű. Ilyenkor Saurin megkedvez nekünk. Az biztos. Több év tapasztalat az. Amúgy csak Saurok nem vagyok a közeletekbe. Azt látom, ott vagy valahol. Hol vagy? Futok. Amúgy nem futsz, lovagol. Hol? Lovagolok. Figyeld. Gyere. Ja, jó. Csak most jöttem rá, hogy mit akar. Ja, most mennyi időbe telik azt fel megcsinálni. De bénán néz ki. Dwarfa, nagy lovon, mindegy. Hagyjuk is. Egy 120 kilós tömegember. Ha te is jössz, csak erre egy questet ne vegyetek fel. Nem veszünk most. Csak belovaglunk az éjszakába. Stormwind Champion vagyok. Mondtam én, hogy ott írja. Ja, de nekem van most titlém. Ja, de nem, ja, azt nem, azt jó. Oké. Már bad. Azt hittem a Ambassador. Tényleg már rég volt. Majd. Amúgy... Na jó, a srácok, szerintem innen folytatjuk. Igen, innen fogjuk folytatni, mert sok lesz. És Ja, innen folytatjuk. 10-es szintű ugyanígy ugye talentek, és majd meg akkor. sem mozdulunk. Na, itt találkozunk. Na, Persze, további hogy igen. szép napot. Sziasztok! Szia! Sziasztok.